A Magyar Kultúra Napját Bodkert Imre és zenész társai Tiszta Szívvel című ünnepi műsorával köszöntjük. Suhaj Csilla, a Jász kerület Nonprofit Kft. Programszervezője köszöntötte a Magyar Kultúra Napján megjelent közönséget, és konferált a színpadra a műsorszám előadóit, Zsabka Attillát, Sipos Dávidot és Vadkerti Imrét. Hoztunk megzenésített verseket, hoztunk slágereket, hoztunk kormorándalokat, hoztunk egy kis blues zenét, szóval teljesen a magyar kultúráról fog szólni a mai este, nagyon-nagyon vegyes. És természetesen akusztikus hangzásban fog megszólalni, zongora, egy gitár és egy szaxofon hangzásában. Milyen szavakkal jellemezni országunk kultúráját, úgy átfogóan? Hát kimagasló, én úgy gondolom, akkor a nevek vannak a kultúra területén, akár a zene, a költészet, irodalom, mindenféle művészet területén, hogy ez a szó illik rá, hogy kimagasló, és ezt őriznünk kell, akár Kodályt, Bartókot, Petőfit, József Attilát, meg a maiakat is. A kultúránk, a hagyományunk a kultúránk, és hát én azt hiszem, hogy annyira gazdag a magyar kultúra, és a magyar zenei világ, színházvilág, hogy ez nem egy nap kéne, hogy szóljon, hanem az egész évben teljes mértékben. Szóval én emiatt, a létünk miatt tartom fontosnak. A trió Tiszta Szívvel című műsorát már számos helyen bemutatta. A kulturális csemege a jászberényi hallgatóságnak is tetszett. Én nagyon nagy jelentőséget tulajdonítok annak, hogy a magyar kultúrának van külön napja, amikor összejövünk a kulturális képviselők itt ilyen alkalommal, és részt vehetünk ezen a rendezvényen, és nagyon szépen köszönjük.